Üdvözlöm Önöket, a Globo világjáró műsorát látják. Kevés olyan ország van a világon, amelynek hagyományai és kultúrája olyan messze állna a miénktől, mint Dél-Koreáé. A távol-keleti államban például nem ismerik a kenyeret, a hagyományos házakban sem ágy, sem szék nincs. Viszont máig áldoznak az ősök szellemeinek. Ebbe a különleges országba jutott el forgatócsoportunk és hozott el Önöknek egy csokorra való történetet. Mai adásunkban a koreaiak életét, mindennapjait kísérjük végig, az ifjúkortól a nyugdíjas évekig. Reggel 9 van, Szöul egyik külkerületében, nem is olyan rég, itt még szeméttelep volt, de rekultiválták az egészet és átadták a szórakoztatóiparnak, ők pedig beleadtak apait, anyait, hogy valami igazán látványosat hozzanak ki. De mi nem a felhőkarcolókért jöttünk ide, a tini lányok vonzottak, akik fegyelmezett kettes sorban állnak egy bezárt ajtó előtt. Reggel 3-kor keltem, hogy még időre ideérjek. Nem Szöulban lakom, be kellett jönnöm az első vonattal, hogy jó helyet kapjuk a koncertre. 6 óta állok itt sorban. De mi az, amiért ennyi fiatal lány képes sorba állni hosszú órákon át étlen szomjan fegyelmezetten? Hát ők. A BTS, avagy golyóálló fiúk elnevezésű banda, ma Korea egyik legmenőbb fiú csapata. Évek óta a csúcson vannak, és ez azt jelenti, rajongók százezreivel rendelkeznek. És itt a rendelkezést tessék szó szerint érteni. A bandák kultuszát a lehetőség szerint a csúcsra járatják, a kislányok rajongói klubokba tömörülnek, és a klubok országos, sőt akár egész Ázsiára kiterjedő hálózatokat alkotnak. Klubtagnak lenni pedig megéri, már persze, ha valaki BTS rajongó, ugyanis elsősorban a klubok tagjai kapnak meghívót ezekre a koncertekre. A próbákon a zenekarok regisztrált rajongói vehetnek részt. Regisztrált rajongó az lehet, aki sokat tölt le zenét, illetve aki sok CD-t vásárol, mert itt még CD boltok is vannak a CD-ken nagyon sok extrával. De aki oda le akar kerülni, közvetlenül a zenekar elé, annak gyorsnak és ügyesnek kell lennie. Ugyanis interneten egy nappal előtte nyílik csak meg a lehetőség, és az első 100 hely, aki bejut közvetlenül a nagy színpad elé, az percek alatt elfogy. Ennek ellenére vannak, akik egészen távolról, akár Koreán kívülről, Japánból jönnek el ide. Cserébe persze a fiúknak is van kötelességük a rajongókkal szemben, ők fáradhatatlanul pózolnak, írják alá képeket és adják az interjúkat, üdvözölve a legtávolabbi országokban élő rajongóikat is. Hello, we are BTS! A koreai pop az angol száz, vagy mondjuk úgy nemzetközi popszakma zenei alapjaira épül. Vannak keményebb és vannak lágy dallamos számaik. Ami igazán sajátos benne az, hogy mindig nagyon sokat adnak a látványra, a showra, a pop szakmába belépőknek alaposan meg kell tanulni táncolni, és fontos a jó megjelenés is. Korai popstár ugyanis nem csak úgy önerőből lesz valaki. A fiúkat, lányokat alaposan kinézett magasság és persze képességek alapján válogatják, és egészen kiskorukban csatlakoznak már valamelyik zeneipari vállalathoz. A kislányok ruhája ugyan nagyon kihívónak látszik, de a koreai sztárokkal kapcsolatban nagyon komoly erkölcsi követelmények vannak. Nemhogy kábítószer botrányba nem keveredhetnek, de hogyha egyszer dohányzáson fogják őket, akkor is azonnal kirúgják őket a stúdióból és a csapatból is. Az Oh My Girl például egy egészen fiatal, 16-tól 20 éves lányokból álló csapat. Ők még messze nem olyan rutinosak, mint a BTS fiúi, a közös cukiskodás sem megy még annyira gördülékenyen, de már tudják, mi egy tini sztár igazi kötelessége. A színpadi munka mellett sosem hagyhatjuk abba a tanulást, sőt, igyekszünk jól tanulni, hogy ezzel a rajongóinknak is jó példát mutassunk. Az a fajta kötelességtudat, a fegyelem, a sok gyakorlás, ami a színpadi munkához kell, segít nekünk abban, hogy közben jó tanulók is legyünk.
A sztárok életeit valóban nem csak játék és mese, a szerződések igen szigorúak, és a sztárok, különösen ha még csak kezdők, a koreai viszonyok közt nem keresnek különösebben jól. Kilépni nem nagyon lehet, a másik kiadó nem fogadja be az énekest. Ahogy egyénieskedni sem feltétlenül illik, nem véletlen, hogy kevés a szóló énekes, inkább sok tagú bandák vannak. A döntő szó pedig a céges marketingesek kezében van. Ők mondják meg, hogy hogyan kell kinézni, viselkedni, öltözködni. A K-pop elsősorban azért nem művészet, hanem kőkemény üzlet. A bandákat marketingesek hada tervezi meg, építi fel. A cél az, hogy minél több rajongót vonzanak, és azok a rajongók minél többet költsenek rájuk. A dolog üzleti jellegét nem mutatja semmi jobban, mint az SM Town, egy hatemeletes épületkomplexum Szöul szívében. És a hat emelet csak és kizárólag a sztárkultuszt szolgálja. A földszinten levő boltban mindenféle emléktárgyat lehet kapni, amely sztárokhoz kapcsolódik, akár ágyba is vihetjük kedvencünket, és vízesre sírhatjuk a párnánkat utána. A kedvencünket ugyanis akár el is fogyaszthatjuk, jó drágáért persze, a sztárok arcképével díszített sütik, az utcai járt többszöröséért kelnek el, de elkelnek. Kicsit feljebb menve megtudhatjuk egy automatából, hogy mennyire hasonlít tenyérlenyomatunk kedvencünkére. Megvehetjük őt egész alakos poszteren, vagy akár egy közös fotót is készíthetünk vele. Nem is Koreában lennénk, hogyha az eladást nem serkentenék a csúcs technológia legmodernebb eszközeivel. Ebben a dobozban például mindenki lefényképezkedhet kedvence együttesével, ki kell választani az együttest, ki kell választani, hogy hogy álljanak, hogy mutassanak, mit mutassanak, és utána kész is az egész alakos fénykép. Koreai hullám a hajlú már nem csak Koreán belül értékesíthető termék, az ország egyik legkiválóbb exportcikkévé vált. Az együttesek hazájukon kívül egész Ázsiában népszerűek, kínai, japán, taj, indonéz fiatalok jönnek Koreába csak azért, hogy kedvencükkel találkozzanak, vagy vesznek együtt az otthoni koncertekre, az állam persze jó indulattal néz is, hogy támogatja ezt a kulturális expanziót. A popszakma nemzetközi esítése pedig lassan már odáig is eljut, hogy külföldiek kerülnek be a koreai csapatokba. Az első fecskék egyike ő, Sorn, aki a CLC nevű lánycsapatban énekel és táncol, nem is meglepő, hogy pont egy tajlány került be az egyik legmenőbb csapatba. Tajföld az egyik legnagyobb fogyasztója a koreai könnyű zenének Dél-Kelet-Ázsiában, az ottani lányok már mind a koreai sztárokra szeretnének hasonlítani. Sorn is azt mondja, nagyon büszke arra, hogy éppen ő kerülhetett be a csapatba. A hatás azonban már Ázsián is túlnőtt, tudják ezt a fiúk is. Ezúton is köszöntjük európai rajongóinkat, ne lankadjanak, támogassanak minket, mert tervezzük, hogy hamarosan elmegyünk európai körútra, és akkor aztán személyesen is találkozhatnak velünk. És lesz, aki várja őket itt, például lepődjenek meg, hogy magyar csapat táncolt koreai slágerekre. Egy egyelőre kicsi, de dinamikusan növekvő rajongói csoport ugyanis már nálunk is van. Hamarosan azt is megtudjuk, mit csinálnak a koreai fiatalok, ha éppen nem kedvenceikért rajonganak. Jongju-ban járunk, Korea délkeleti csücskében, történelmi városa javából, hagyományos házakból álló városnegyedében 700 földszintes, úgynevezett hanok típusú ház van. A házak között szűk sikátorok vezetnek, annak az időknek az emlékei, amikor még nem autóval jártak a koreaiak sem. A házak maguk is fából épültek és kimondottan ötletesek. A házépítését egy hosszú tervezési szakasz előzi meg. Nem is az a legfontosabb benne, hogy hogy fog kinézni a ház, hanem hogy megfeleljen a feng shui elveinek. A ház mögött lehetőleg hegynek kell lennie, hogy megvédje a gonosz szellemektől, előtte víznek, hogy behozza a jó szellemeket, és természetesen mozogni kell a szélnek is benne, hogy ezek a jó szellemek végig járhassák a házat. Persze az is jó, hogyha előtte van a hegy, mert az azt jelenti, hogy a ház lakóinak valamelyik utódja nagy reménységre hivatott. Az ajtók eltölhatóak, a magas mennyezet, a csúcsos tető elvezeti a meleget, így a nyári hónapokban, amikor igencsak meleg tud lenni a faházakban, akkor is hűvös van. Nem kevésbé eszes megoldások gondoskodnak arról, hogy a tél kemény hidegeiben se fázzon az ember a hagyományos házakban. Padlófűt is van, így az egész szobában eloszlik a jó meleg. Természetesen ehhez a legjobb a földön ülni, feküdni, így nem véletlen, hogy ülni és aludni is a padlón illik. Az ágy a hagyományos koreai házban épp úgy ismeretlen bútordarab, mint az európai stílusú szék. Párnák és matracok helyettesítik.
A hálószobák kicsit alacsonyabban helyezkednek el, hogy oda gyűjjön a meleg. Minden igen alaposan meg van tervezve és igen ötletesen. Ez is bizonyítja, hogy ezen a vidéken már akkor ügyes, innovatív mérnökök, tudósok éltek, amikor még szó sem volt mobiltelefonokról és egyéb kütyükről. A város azért is játszik fontos szerepet a koreai történelemben, mert innen származik az utolsó királyi dinasztia, rokonaik máig élnek a városban, és éppen ezért, aki a hagyományos tudást keresi, az ide jön. A tudás ugyanis mindig fontos volt Koreában. Ha koreák sikerének titkát keressük, a legjobb, hogyha egy ilyen helyre jövünk. Ez egy konfuciánus akadémia. Itt már évszázadok óta a legfontosabb dolog a tudás, a tanulás volt. A tanároknak ki volt adva, hogy szigorúaknak kell lenniük, de a diákoknak csak a lábát üthették. A fejük annál fontosabb. A konfuciánus akadémiák a mai egyetemek elődei. Igaz, a természettudományokat akkor nem tekintették olyan lényegesnek, mint ma, de a világról szóló ismereteket itt adták át. Ezek elsősorban a hagyományos kínai konfuciánus szerzők munkái voltak. Minél jobban ismerte őket valaki, annál magasabb rangra juthatott az államigazgatásban. A tudás rangot és előmenetelt, az pedig pénzt jelentett, a családok pedig mindent megtettek, hogy taníttathassák gyermekeiket. Nincs ez máshogy ma sem. Korea csodálatos gazdasági fejlődése mögött elsősorban az áll, hogy a nemzetközi szinten is sokat áldoz az oktatásra is. Máshogyan egyszerűen nem sikerülhetett volna. Korea alapvetően hiány van természeti erőforrásoknak. Az, hogy 60 évvel a háború után most ott állunk, ahol, az csak az emberi erőforrásoknak köszönhető. Persze kaptunk némi segítséget külföldről is, de a korai fejlődés motorja mindenképpen a tudás volt, az emberi erőforrások fejlesztése. Kim professzor az egyik élő példa erre, édesanyja északról menekült át a háború idején. Gyermekkorát, mint meséli, nagy szegénységben töltötték az 50-es, 60-as években. De a család mindent megtett, hogy a gyerek tanuljon, inkább az oktatásba fektettek, mint bármi másba, meg lett az eredmény. Most Korea egyik legmenőbb egyetemén tanít nemzetközi kapcsolatokat, diákjai pedig az egész világról vannak. A tanárok tisztelete a kultúra része. Korea egy konfuciánus társadalom, és a konfuciánus hagyományok azt tanítják, hogy tiszteljük azokat, akiknek nagy a tudásuk, az idősebbeket, a rangban felettünk állókat. A jó eredménynek viszont ára van, és ez az ár magas. Nem is csak a szószoros értelmében. Vagyis drága a jó iskola, de emberileg is a gyerekekbe a legkisebb kortól belenevelik a versengést. Koreai iskolarendszer nagyon kompetitív. A gyerekeknek az osztályban teljesíteniük kell. Aki nem teljesít jól a versenyben, annak alig van esélye arra, hogy jó helyre jusson tovább. De hogy pontosan mit is jelent Koreában iskolába járni, és milyen a világszínvonalú oktatási rendszer, azt első kézből szerettük volna megtudni. Kalauzunk Mohácsi Eszter már 2,5 éve tanul Koreában, egyetemen. Ez a Korea University-nek az egyik kampusza, van itt rögtön mellette egy másik, mármint hogy egy pár perccel arrébb van a természettudományos kampusz. Tehát ezek itt csak a bölcsészkaros, jog, biznisz, ilyen épületek, ahol most járunk. Van egy saját busza az egyetemnek egyébként, ami így a kampuszok között közlekedik ingyenes a diákoknak. És hogy milyen? Egyrészt jó, másrészt sokszor nehéz azért egyedül itt lenni. Mármint a koreaiak nagyon kedvesek, udvariasak és barátságosak, de igazából elég felületesen barátkoznak az emberekkel, vagy hát a külföldiekkel, szóval szívesen elmennek egyszer-egyszer mondjuk együtt enni, de annyira nem engednek magukhoz közel, úgyhogy ez egy picit nehéz. Egyébként viszont annyira nem más az élet, mint gondoltam volna elsőre. Szóval az ember azt gondol, hogy idén Ázsiában is mennyire egzotikus itt az élet, mennyire más, mint odahaza, vagy Európában bárhol, és igazából szerintem sok szempontból nagyon-nagyon hasonló. És miért? Engem japán érdekelt, még fiam kisgimis koromban tanulgattam is japánul, nagyon tetszett a nyelv, érdekelt a kultúra, és gondolkoztam azon, hogy kimenjek Japánba egy időre. Nézegettem is ösztöndi lehetőségeket, vagy akár ilyen nyelvtanítást. De úgy jött össze, hogy elvégeztem az egyetemet, és pont kaptam visszautasítatlan munkaajánlatot, úgyhogy otthon maradtam dolgozni pár évre. És akkor ugye ezzel el voltam, de kezdtem érezni, hogy azért valamit még szeretnék néhány évet külföldön élni. Azért valami kaland még hiányzott az életből, de a nyelv nagyon tetszett szintén, meg maga Szöul nagyon tetszett, mint város.
koreai univerzeti épületeit az európai nagy egyetemekre hajazó stílusban kezdték építeni. Így aki ide jár, egy kis Oxfordban is érezheti magát, de sok szempontból azért más ez, mint Európa. Tehát itt az alapképzés az sokkal keményebb, nagyon sok órájuk van, egyhetes vizsgaidőszakok vannak kétszer a fél év folyamán, és akkor tényleg naponta egy-két vizsga, sokat kell tanulni. Viszont a mesterképzés az olyan, hogy van, és a doktor is ugyanilyen van, heti 3 órája az embernek, több szabadidőm van, mint otthon. Főleg, hogyha mondjuk nem koreaiul venném fel az órákat, és nem a nyelvvel küzdenék, akkor egészen sok szabadidőm lenne mellette. Eszter személyes tapasztalatai is megerősítik a híreket, igen, Koreában az oktatásra nem sajnálják a pénzt, és nem csak az állam támogatja az egyetemeket. Eszter összehasonlító irodalomtörténetből írja doktoriát, azt mondja, a nagy távolság és a nagyon eltérő hagyományok ellenére vannak hasonlóságok a két nép kultúrájában, amikre érdemes felhívni a figyelmet. Azt tűnt fel nekem, amikor koreai irodalmat elkezdtem olvasni, ilyen 20. század második felének a koreai irodalmát, hogy nagyon meghatározó téma a trauma és a koreai háborúnak az utóhatásai. Ugye a megosztottság kérdése, az, hogy ezt hogy lehet feldolgozni, azt lényegében ugye kóra ellen harcolt, és nagyon súlyos áldozatokat követelt ez a háború. Ez mind a mai napig meghatározó téma az irodalomban. És hát ugyanúgy azért a magyar irodalomban is nyilván vannak ehhez hasonló hangok. A bölcsészet tudományok persze itt sem tartoznak a legpénzesebb szakirányok közé, de sokkal szabadabban kezelik a végzettség és a munka kapcsolatát, tehát akár bölcsészdiplomával is lehet kimondottan jó állást kapni, és ebben a cégek is segítenek. A külföldieknek persze nehezebb, hiszen Koreában még mindig kevés a külföldi, és jól kell beszélni a nyelvet, el kell sajátítani a kultúrát ahhoz, hogy valaki érvényesülhessen. De már lehet, és aki itt végzett, az akár az egyetemen is maradhat. De azért itt sem csak a véresen nehéz tanulmányokról szól az egyetemisták élete. Hát az egyetemisták általában enni és inni járnak el. És ez egy viszonylag fájdalmas procedúra, mert először el kell menni enni, akkor esznek már elég sokat, meg isznak hozzá, és utána kezdenek el inni menni, de különböző helyekre. Szóval elmennek mondjuk egy helyre, de ott is enni kell az iváshoz, mert anélkül egyébként általában nem lehet innivalót kérni, hogy nem kérsz valamit enni is. Aztán akkor ott meg isznek egy kört, átmennek egy másik helyre, vagy ott egy harmadik helyre, majd egy negyedik, ötödikre, hát ameddig bírják. Persze mindenki büszke arra, hogy mennyit tanul, és a cél egy sikeres élet. Hamarosan azt is megtudjuk, hogyan értelmezik ők a sikert. Szöul a világ egyik legbiztonságosabb városa, az ember nyugodtan végig sétálhat az utcán, akár sötét éjszaka is. Alig ha kell tartania attól, hogy kirabolják a bűnesetek száma, még a környező szintén jó bűnözési statisztikákat felmutató városokéhoz képest is alacsony. Ennek persze sok oka van, az alapvetően fegyelmezett magatartástól egészen a most már kiemelkedően magas életszínvonalig. De a legfontosabb manapság már az, amit itt látunk, Szöulban nem tudunk végig sitálni úgy az utcán, a metróban, vagy akár egy ház előterében, hogy ne figyeljen egyszerre akár több biztonsági kamera is. A belváros közepén vagyunk a szöuli rendőrség műveleti központjában, kevesen jutnak be ide, pedig amit itt látunk egészen lenyűgöző, minden kamera képe egy helyre fut be, és a teljes falat befedő képernyőn szabadon változtatható, lehet nagyítani, váltani a különböző nézetek közt egyszerre akár több ponton is. Olyan innovatív technológia kellett ennek a rendszernek a kidolgozásához, ami jelenleg kevés országban van jelen, de Koreában nagyon fontosnak tartják az innovációt. Országosan 54 inkubátorház működik, mindegyik egy országos rendszerbe van összekapcsolva. Ezeknek a működtetésére 50 milliárd vont költ a kormányzat, magyar ez egy Szöul külvárosában álló inkubátorház vezetője. A 12 milliárd forintnyi összeg csak egy töredéke a kutatásfejlesztésre szánt pénzeknek, hiszen itt annak a nagyobb részét a technológiai fejlesztésben közvetlenül érdekelt magánvállalatok fedezik. Az ilyen házak arra szolgálnak, hogy azokat a kezdő tehetséges kisvállalkozókat karolják fel, akiknek egyébként nincs lehetőségük a nagyobbakkal való versenyfutásra. Ha a bizottság alkalmasnak találja az ötletet arra, hogy valóban jó fejlesztés legyen belőle, a vállalkozó kap elsőként 10 000 dollárt, hogy ebből eszközöket vegyen. De ami talán még ennél is fontosabb, itt mi adunk neki ingyen irodát, és használhatja a mi eszközparkunkat is. Fél évvel később jelentést kell tennie, hogy hogyan áll a fejlesztése, és akkor döntjük el, hogy hogyan tovább. Szóval tulajdonképpen elég, ha van egy jó ötletet, és akár jöhetsz is. Itt pedig tényleg high-tech környezet fogad. A 3D nyomtató már alapkövetelmény, ebben látják itt a jövő egyik legfontosabb forradalmi technológiáját, ami átalakítja majd az életünket.
és hogy mit is fejlesztenek tulajdonképpen. Egy olyan szoftveren, oktatási segédeszközként használható szoftveren dolgozunk, ami közvetlen, interaktív, kétirányú kapcsolatot biztosít az elektronikus tábla és a tanárok, illetve a diákok okostelefonjai, táblagépei közt. A táblára írt szövegbe a tanár a saját telefonja segítségével javíthat bele. Az elkészült dolgozatot így javíthatja ki, és az valós időben jelenik meg a diák gépén is. A rendszerben az a jó, hogy már meglévő eszközökön is működik, de megkönnyíti a tanári munkát, különösen persze abban a környezetben, ahol már minden diáknak van okostelefonja, a program működik, és hamarosan a nemzetközi piacra is kilépnek vele, jövő évben tervezik a világpremiért. A vállalkozóknak nem csak technológiai segítséget adunk, itt a házban, a szabadalmaztatáson és a könyvelésen át a dizájnig mindenben segíteni tudjuk a célok megvalósítását. És mindehhez igyekszünk a legkellemesebb és leginspirálóbb környezetet is megadni. No meg persze a feng shui, hiszen a csi áramlásával is segítik a gondolkodást. Nem csak jogi vagy pénzügyi tanácsot kapnak itt a kezdő vállalkozók, de pihenhetnek is, egy fárasztó nap után vagy hogy csak gondolkodni, meditálni van kedvük, ide jöhetnek, megtalálták a legszebb kilátást, és babzsákokban pihenhetnek, alhatnak, csinálnak, ami jól esik. Vannak olyan termékek, amelyek már fejlesztés egészen előre haladott stádiumában vannak, még akkor is, ha számunkra egészen futurisztikusnak tűnnek. Ez a szoftver például az iris diagnosztikát kapcsolja össze a bankkártyás fizetési rendszerrel, míg korábban, illetve nálunk ma is általában, be kellett dugni a kártyát a leolvasóba, és beírni a PIN-kódot, ma már, Koreában, gyakrabb az úgynevezett NFC csipes érintős fizetési rendszer. Ilyen működik Szöulban, például a metróban is, ahol mindenki csak hozzáérinti közlekedési kártyáját a kapuhoz, és az már le is veszi a jegy árát. Most pedig már kártya sem kell majd. Elég lesz csak ránézni a gépre. Tehát a feladat a következő, ide állok a számítógép elé, rendelek egy kávét. A számítógép, illetve az ahhoz kapcsolódó szenzor felismeri az íriszemet, megmutatja nekem a hitelkártya számomat. Én egyszerűen ránézek, és azt mondom, hogy igen. És már ki is fizettem. Korea igyekszik kitörni abból a sztereotípiából, hogy pusztán szorgalommal és másolással érnek el eredményeket. Mivel már itt is magasak a bérköltségek, kénytelenek a magas hozzáadott értéket termelő innovatív iparágakra koncentrálni, és a sikerek nem maradnak el. Ami azért is fontos, mert munkáskézből egyre kevesebb van. Átlagos utcakép Szöulból, sok a fiatal és a középkorú, mint bármelyik nagyvárosban a világon, de valami nagyon hiányzik a képről. Igen, nincsenek gyerekek, nem állítjuk, hogy Koreában egyáltalán nem születnek ma gyermekek, de az egyfőre eső 1,19 gyerekkel ma Korea Japán mellett a világ legalacsonyabb termékenységi rátáját mutatja fel. Feleségemmel úgy döntöttünk, nem szeretnénk gyereket, mondja Kim professzor a Szaúli Egyetem tanára. Szerettük volna jól érezni magunkat, jó életet élni, amilyen a szüleinknek nem adatott meg. Nálunk talán megbotránkoztatónak tűnnének ezek a szavak, Koreában nem az. Ott ehhez már hozzászoktak. Az a helyzet, hogy az oktatás nagyon drága. Az állami iskolák mellett, ahol nem magas a tandíj, a gyerekek általában járnak mindenféle előkészítőre, kiegészítő órára, hogy a továbbtanulásuk eredményes legyen. A középiskolák meg, a jók, már nagyon drágák, akárcsak a magánegyetemek. Sok korai család ezzel magyarázza, hogy miért nem vállal gyereket. Vagy ha igen, akkor is csak egyet, a fiatalok pedig a nagyobb városokba áramlanak, hiszen ott van munka, széles sávú internet, jó fizetés, a vidék pedig lassan elnéptelenedik. Yangdongban járunk, az ország délkeleti részén, a kis falu mára a világörökség része lett. Tovább idegen kocsival nem mehetünk. Utána pedig belépünk a koreai idillbe, a házak igazi hagyományos hanok stílusú épületek. Több mint 100 ilyen van jelenleg a faluban, mivel a hegyekben van elzárt vidéken, sokáig nem is építkeztek ide.
A falu megmaradt olyannak, amilyen 100 éve volt, vagy talán 200. Történelmi filmeket forgattak itt, annyira autentikus az utcakép. A házak hatalmasak, egykor nagy családok éltek itt sok generáció együtt. A falut jó 500 évvel ezelőtt alapították. Egy legenda szól arról, hogy Gyeongju-ból egy elűzött család 3 tagja települt meg itt a hegyekben. Ez közvetlenül azután történt, hogy a japánok feldúlták Koreát. Egy jelenést vezette őket ide, és itt építették meg a házaikat. Egyikükből nagy konfuciánus tudós lett. Ez az ő háza. Nem tudjuk pontosan, mikor épült, de az biztos, hogy a konfuciánus tudósok 16 nemzedéke élt már itt. Akik most itt élnek, ők is tanult emberek, de nem tudják kire hagyni majd a házukat, a faluban jelenleg 330-an élnek, közülük a polgármester az egyik legfiatalabb. Találják ki hány éves, nemrég múlt 60, és összesen 15-en vannak, akik fiatalabbak nála. Ők is mindnyájan elmúltak 50 évesek. Én is elmentem innen, ahogy minden fiatal. Gyeongju-ban tanultam, ott is dolgoztam egy hivatalban. Aztán visszajöttem, mert szerettem a falut. Erre próbálunk most rávenni másokat is, akik innen eljöttek. Jöjjenek vissza ide, nyugdíjasnak. Bár örültek a világörökségi címnek, éppen ezért nem akarják, hogy nagyon megváltoztassa az életüket. Nem nyitnak szállodákat vagy éttermeket, a házakban nem tervezik a turizmus túlzott fejlesztését. Örömmel fogadják a látogatókat, de nem akarják nagy dobra verni falujukat. Arról is hosszú vita folyt, hogy egyáltalán betonozzák-e le az utakat. Hiszen gyermekkorukban is jók voltak azok úgy, ahogy voltak, földútnak. Végül aztán győztek a modernizálás pártiak. Végül is csak könnyebb fölmenni a betonon járókerettel. Az iskolához viszont ragaszkodtunk. 600 éve van iskola a falunkban, nem szerettük volna, hogy most megszűnjön. Most is 80 gyerek jár oda. Természetesen nem a faluból, hanem a környékről. Aki még tehet, kijár a földekre. Jó föld van a környéken, el is tudják adni, amit megtermelnek. Otthon pedig a hagyományos termékeket készítenek. Kimcsit, szójából vagy gyömbérből eljesztett italokat minket is meghívtak. Mindenki mosolyog, és valahogy nem gondolnak aggodalommal a jövőre. Mára elbúcsúzunk a koreai félszigettől, de ígérem, hogy hamarosan visszatérünk még oda, és megismerkedünk majd a csodás koreai konyhával, valamint ellátogatunk egy a királyi ősöknek bemutatott áldozati szertartásra is. Következő adásunkban viszont a nagyvilág egy másik érdekes térségébe kalandozunk, úgyhogy tartsanak velünk jövő héten is itt a Globo világjáróban.